Szent István. Honvédelem és hódítás. Szent István nem csak kiharcolta, de meg is őrizte országa függetlenségét. Alapvetően békés viszonyra törekedett a környező népekkel, de ha kellett, kardot rántott. Így történt ez uralkodása elején, amikor bizánci szövetségesként hadat vezetett Keán a bolgárok és szlávok hercege ellen. Mivel a Keán név török eredetű, a Kagán, tehát fejedelem szóból származik, így feltehetően a krónikák által Keánnak nevezett személy Sámuel bolgár cárral vagy egyik utódával lehet azonos. Kemény küzdelemben diadalmaskodtak a magyarok. A király győzelme tovább erősítette az ország védelmét, hiszen teljesen megtörte a bolgárok erdélyi befolyását. Az itt szerzett zsákmányból bőséges adományokkal látta el az általa építtetett székesfehérvári Nagyboldogasszony bazilikát. Északi irányban szintén eredményes politikát folytatott. Egyik nővére Judit korábban feleségül ment Vitéz Boleszláv lengyel királyhoz, akit néhány évvel később azonban eltaszított magától férje. A lengyel-német csatározások következményeként ráadásul a lengyelek a Magyar Királyság területére is betörtek Trencsén környékén. Az ott elfoglalt erősségeket viszont István hamar visszavette. Mivel a németek és a lengyelek nem bírtak egymással, békét kötöttek, ami rendezte a lengyel-magyar viszonyokat is. Ennek megerősítéseként 500 magyar lovas segítette Boleszlávot, aki még ugyanebben az évben Kijev ellen vonult. Egyáltalán nem túloz tehát, aki 1000 éves lengyel-magyar barátságról beszél. Mint említettük, Istvánnak egy bajor hercegnő lett a felesége, és jó kapcsolatokat ápolt harmadik Ottó és második Henrik császárokkal. Gyermekeit is róluk nevezte el. Alig egy-két esztendősen elhunyt fia az Ottó nevet viselte, a magyar Imre név alak pedig a német Henrikből ered. Ám a németek főségét mindenképpen elutasította. Amikor elhunyt sógora, a Szász dinasztiából származó második Henrik császár, az új uralkodó, a száli frankok közül való második Konrád miatt igencsak megromlottak a magyar-német kapcsolatok. Konrád előbb a cseheket, majd a lengyeleket tette hűbéresévé, és szemet vetett Magyarországra is. Kisebb határvillongásokat követően komoly haddal vonult hazánk ellen. Konrád oldalán a vazallus csehek hercegével, Bretiszlávval a Duna két oldalán tört hazánkra, csak úgy, mint elődei a 907-es pozsonyi csata idején. A végeredmény hasonló lett. Ugyan Pozsonyt elfoglalták Konrádék és eljutottak egészen a Rába vonaláig, komoly ellátási nehézségekbe ütköztek. Szent királyunk ugyanis a felperzselt föld taktikáját alkalmazta. Kitelepítette erről a vidékről a lakosságot, és elpusztítatta az élelmet, így az ellenség utánpótlás nélkül maradt. Az ütközetre Győr környékén került sor, ahol a trónörökös Imre herceg is jeleskedett a nyugati határvidéken letelepített orosz varégharcosok élén. A magyarok tönkreverték az éhségtől kimerült germán hadakat, majd bevették Bécset. A következő évben kötött béke értelmében aztán István a Lajta és a Morva folyók vidékén területekhez is jutott. Magyarországról katonaság nélkül és minden eredmény nélkül tért vissza azért, mert a sereget éhínség gyötörte, a magyarok Bécset is elfoglalták. Jegyezték fel az Altájhi évkönyvben Konrádról. Ahogyan létfontosságú volt 907-ben, hogy a Magyar Törzszövetség visszaverje a németeket és biztosítsa magának a Kárpát-medencét, úgy István győzelmének is óriási jelentősége volt. Erős kézzel megszervezte a keresztény magyar királyságot, majd ugyanolyan határozottsággal meg is védte azt.